Ha valakit megfertőz a horgászat varázsa, vagy csak kísérőből előlép horgásszá, nincs könnyű dolga. Belépve egy jól felszerelt horgászboltba, a felszerelések végeláthatatlan sorai tárulnak elé, legyen az felnőtt vagy fiatal. A horgászeszközök mellett legalább olyan fontosak az elméleti ismeretek is, valamint azok a jogi feltételek, amelyek biztosítják, hogy ma valaki Magyarországon horgászhasson. Sokat gondolkodtam azon, hogy vajon mi lenne a jó sorrend a sorozatban. Menjek egyből horgászni, mutassam be a felszerelések használatát, vagy bővítsem a lexikális ismereteket. Leggyakrabban az emberek úgy kerülnek kapcsolatba a horgászattal, hogy valaki mellett kísérőként jutnak ki a vízpartra. Így elsőként a felszereléseket fogom bemutatni, hogy tudjuk, mik is vesznek körül minket, majd jöhetnek a szabályok, hogy valóban horgászhassunk. Az első és leggyakrabban elhangzó mondat, hogy horgászbotot szeretnék. No de miért? Itt van egy jól felszerelt horgászbolt botválasztékának egy része. Látszólag az összes bot egyforma, de mégsem. Most a különböző bottípusokat fogom részletesen bemutatni. Az első és legegyszerűbb horgászbot a spitzbot. Ez egy orsó nélküli úszós horgászeszköz, amelynek célhalai főleg keszekfélék vagy kisebb pontyok lehetnek. Ezt különösen ajánlom a kezdő vagy gyermekhorgászok számára, akik a horgászat alapjaival ismerkednek. A használatba vétele rendkívül egyszerű. Nincs más dolgunk, mint a tagokat a spitz felől kihúzzuk, és már horgászhatunk is. Az orsó nélküli botok sorát a rakusbottal folytatom. Ez szintén egy úszós horgászeszköz, de ezt már kizárólag csak gyakorlott horgászoknak ajánlom. A különbség a spitzbotokhoz képest annyi, hogy ezek a botok nem teleszkópos rendszerűek, hanem rakós, mivel a tagokat nem egymásból csúsztatjuk ki, hanem egymásra rakjuk. Innen is kapta a nevét. Megvan. Szépen bent van a sodrásba. Szerencsére megfordítható. Itt van már a topset végén. Ez komolyabb hal lesz. Gyönyörű szép hal. Következzenek a gyűrűvel ellátott orsós botok. Ezeknek a legegyszerűbb fajtái a teleszkópos botok és a 2 vagy 3 részes botok. Ezeket univerzális botoknak is szokták nevezni. Ezekkel a botokkal némi túlzással bármilyen hal megfogható. De aki ettől többre vágyik, és szeretne egy adott halfajtára céltudatosan horgászni, azoknak kínálják a most bemutatásra váró horgászbotokat. Vizeink legnagyobb ragadozó halai a harcsák. Ezek horgászatához találunk parti és csónakos botokat, amelyek azzal tűnnek ki, hogy roppant erősek.
A ragadozó halak horgászatához ajánlott botok sora a pergető botokkal folytatódik. Ezek itt mind pergető botok, látszik nagyon sok van belőlük. Az, hogy melyikkel horgásszunk, a célhalunk fajtája és a műcsaling mérete határozza meg. A pergető horgászat mondhatni művészi változata a legyezés. Természetesen ehhez is találunk megfelelő botokat, ezek a legyező botok. Ennek a horgászmódszernek az elsajátításához nagyon sok gyakorlás szükséges. A ragadozó halasbotok után következzenek a békés halasbotok. Ezeknek is rengeteg fajtája van. Az első kettő, amit be szeretnék mutatni, a meccs és a bolonyai botok. Mindkét bot úszós, finomszerelékes horgászmódszerhez lett kifejlesztve. A meccsbotok főleg állóvízi horgászathoz, míg a bolonyai botok folyóvízi horgászathoz ajánlottak. A másik szembetűnő különbség a méretük. A meccsbotok maximum 4,5 méter hosszúak, míg a bolonyai botok akár 9 méter hosszúak is lehetnek. Megvan. A bolonyai botos horgászatnak az egyik nagy előnye, hogy hosszan le tudunk úsztatni az etetési sávon, és a lassan egyre lejjebb mosódó etetőanyag szemcséken az óvatos nagytestű halak az alsó részen tartózkodnak. Na most itt nagyon-nagyon sok kis hal van, kisebb testű keszeg van az etetésünkön, ezért lejjebbről indítom az úsztatást, kicsit lejjebb dobok, és megnézzük, hogy ott mikre lehet számítani. Elérkeztünk két olyan botcsaládhoz, amelyek Magyarországon egyértelműen a legnépszerűbbek a horgászok körében. Ezek közül az egyik a boilis botok. Ezek kifejezetten a céltudatos nagypontyhorgászathoz kifejlesztett horgászeszközök. Jól látszódik, hogy ezekből is nagyon nagy a kínálat. Az, hogy végül melyiket választjuk, a horgászat körülményei és a pénztárcánk határozza meg. Ez elég közel ment a 130 méterre lévő bójánkhoz.
de szeretem, amikor bevágás után úgy igazából megáll a bot. Jó halat szokott ilyenkor sejtetni. Bólya mögött befeküdt, és nem akar jönni. Nagyon picit kimozdul, de oldal az inkább. Picit állj hátrébb, szerintem úgy könnyebb lesz. Megbeszélted vele, hogy már szeretné? Nem kérdem meg tőle. Jó. Inkább beleúsztatom. Szép. Szuper! Hatalmas tőponty. Nagyon nagy élmény ezek fárasztása. Hihetetlen. Gyönyörű szép. Végül, de nem utolsó sorban, következzenek azok a horgászbotok, amelyek Magyarországon egyértelműen a legnépszerűbbek. Ezek a féderbotok. Egyébként nekem is ezek a személyes kedvenceim, mivel ezzel a módszerrel horgászom a legszívesebben. Ennek a módszernek a népszerűségének a titka rendkívül egyszerű használhatóságában és hatékonyságában rejlik. Olyan finom fenekező horgászmódszer, amely használható folyóvízen és állóvízen egyaránt. Ennek a botnak az egyértelmű jellemzője, hogy nincs szükségünk kapásjelzőre, mivel ez bele van építve a botba, ami nem más, mint a rezgőspic. Ennek a meggörbülése jelzi a kapást. Ezeknek a botoknak is rendkívül széles a palettája, az, hogy végül melyik bottípust választjuk, a meghorgászandó távolság, a halfaj és a végszerelék határozza meg. Fú, újabb gyönyörű szép ponty. Hihetetlen, milyen erősek itt a halak. Hihetetlen. Apait, anyait beleadnak, hogy meneküljenek a horoktól, de azért végül a jobbik győz. Köszönhetően a jól összehangolt felszerelésnek. Az alapbottípusok ismertetője után a következő részben az orsókat fogom bemutatni nektek.